Neked melyik a kedvenc Harry Potter részed? Part 4-nél tartunk, és az első részből jól ismert részeket építettem. A varázslósak, az ördögurok, a kulcsok, sőt még a devisztükre is belekerült. Egyik kedvenc Dumbledore bölcsességem volt, hogy rossz úton jár az, aki álmokból épít várat, és közben elfelejt élni. A pincében megtalálható bájital tanterem is megépült, valami eszméletlen milyen részletes, viszont aki tudja, mit építettem mellé, írja meg kommentben, mert nem jövök rá. Talán az a bájital tanszertár, ahonnan Harryék is lopnak. Mivel márciusban most jelent meg egy csomó új Lego set, így rendeltem is 3 az épülő Harry Potter világomba. A bagolyházat, mert ez a kastély része, a repülőfordót, hiszen ezt vártam a legjobban, és a Teslak süveget, amit korábban már említettem, hogy beszél és 31 dolgot tud mondani, miközben beoszt a 4 ház közül az egyikbe. Megtaláltam Umbridge-et, illetve Mardekár Malazárt, aki a Mardekárház alapítója, rövid története, összeveszett a többi alapítótaggal, ugyanis nézete szerint csak aranyvérűek érdemelték meg, hogy itt tanulhassanak. A titkok kamrájában hallhattátok is a történetét, megsértődött és elhagyta az iskolát, de hátrahagyott egy kamrát, amiben egy olyan szörnyet hagyott, ami megtisztítja az iskolát a sárvérűektől, amint méltó utódja megnyitja azt. Voldemort nyitotta ki 50 évvel ezelőtt, hogy Harry másodéves lett volna, akkor halt meg Hisztis Mértél, aki halála után szellemként a WC-ben maradt kísérteni. Olive Hornbyt kísértette főleg, aki a szemüvege miatt csúfolta, olyan sokáig üldözte, hogy végül panaszt tett a mágiaügyi minisztériumban, így kapott egy felszólítást, és kénytelen volt visszatérni a kastélyba. Mértél egyébként hollóhátas volt. Tehát legendának tartották a kamrát, ugyanis hiába kutatták át az iskolát, nem találtak semmit. Mardekár leszármazottai a gomoldok, akik iszonyú primitívek, és az aranyvérmániának köszönhetően belterjesek is. Írni-olvasni se igazán tudnak. Morfin Gomoldal 1945-ben ki is haltak. A Mardekár famíliára jellemző a pártaszájúság, vagyis beszélnek a kígyók nyelvén. Mardekárba egyébként ravasz aranyvérűek kerülnek, 2 félvérről tudunk, Voldemort és Perceus Piton. Mardekár után a medálja maradt, ez is megsemmisült, miután Horcrux volt. Utolsó leszármazott Voldemort, aki a világ legnagyobb fekete mágusa, legfőbb célja a halhatatlanság elérése, valamint a tiszta vérvonal terjesztése, amit hihetetlen hipokratikusnak tartok, hiszen félvér. Végzetét magának választotta, hiszen a jóslat szerint uralmát egy gyermek törheti meg, aki a 7. hónap utolsó napján születik, és olyan párnak, akik 3-szor dacoltak vele. Ez lehetett Harry, de Neville is ugyanúgy. Mindig azt hitte, az anyja volt mugli, hiszen ez bizonyítja, hogy olyan közönségeset tett, hogy meghalt. Számomra ez a verzió, hogy született egy lánya Bellatrix-szal, nagyon abszurd, hiszen sosem tudott szeretni. Hiszem, hogy egy percig sem vágyott az anyjára, gyerekként sem, sose voltak még barátai se, és mivel semmi emberi nem maradt belőle, nem tudom elképzelni, hogy bármi úton módon gyereke lett volna. Ti egyébként mit gondoltok erről? Ha hisztek ebben az elméletben, akkor írjátok meg kérlek kommentben, hogy mi az, ami miatt számotokra elképzelhető, hogy Voldemort és Bellatrixnak lett egy gyereke.